Március 22-én péntek este egy terrortámadás történt Moszkva mellett egy bevásárlóközpontban, illetve annak koncerttermében. 5 fegyveresről szóltak tegnap este a hírek, ezek közül már többet elfogtak, de a pontos részletekkel kapcsolatban szakértő vendégeimet fogom hamarosan kérdezni. 93 halottról szólnak a tudósítások, de rengeteg a sérült, tehát ezeknek a száma valószínűleg még nőni fog. Hogy mi a nemzetközi vízhang, mi a nagyobb kép, illetve milyen kontextusban lehet helyezni ezt az egész terrortámadást, arról fogom kérdezni vendégeimet. Elsőként Seremet Sándor, a Magyar Külügyi Intézet vezető kutatója, az Eurázsia Központ munkatársa fog nyilatkozni, utána Hidegkuti Konstantin, nemzetközi kapcsolatok szakértő, a moszkvatér.com állandó szerzője, illetve Robert C. Kastel, biztonságpolitikai szakértő, az NKA kutatója lesznek a vendégeink, tehát ezeket a beszélgetéseket hallhatják a következő percekben. Magát a terrortámadást az iszlám állam vállalta magára viszonylag gyorsan, pár óra elteltével. Mit lehet tudni erről pontosan? Egyrészt, hogy reális lehet ez az elvállalás vagy felelősségvállalás, mert az iszlám állam esetében láttunk olyanokat is, hogy valamit elvállaltak, aztán nagyon nagy volt a kifejlő, hogy valóban ők csinálták. Megmondtam, hogy erről itt akár az orosz oldalról lehet-e már bármit tudni biztosat, mert hogy láttam, az Amerikai Egyesült Államok úgy nyilatkozott, hogy valóban az iszlám állam tehette, viszont orosz oldalról még nem volt ezzel kapcsolatban megerősítés. Az orosz oldalról, ha az iszlám államnak az érintettségéről beszélünk, az iszlám állam Horaszán köztársaság, vagy Horaszán sejtjéről beszélnek, amely Afganisztánban tevékenykedik, és ugye az Afganisztán és Tadzsikisztán határán helyezkedő központokkal rendelkezik, mondjuk úgy, és lévén, hogy azok a személyek, amelyeket letartóztattak, és ezekről egyelőre úgy néz ki, hogy közülük 4-re bizonyítható, hogy közvetlenül részt vettek a terrortámadásban, ők tadzsik állampolgárok, és így elvileg ez összeköthető lehet. Ugyanakkor szó esett arról is már, hogy pontosan ez a Horaszán köztársaság, vagy ennek az iszlám államnak ez az ága, az elmúlt néhány évben eléggé éles kritikával illette Oroszországot és a vezetőségét, pontosan amiatt, mert hogy véleményük szerint muzulmán vagy muszlim vér tapad a orosz vezetőség kezéhez, ugyanis beavatkoztak Afganisztánban még 80-as évek folyamán, aztán ugye a csecsen háború miatt is, ugye ott is rengeteg áldozata volt ennek a konfliktusnak, valamint Szíriában is ugye aktívan részt vettek az oroszok, többek között ugye az iszlám állam ellen is elég komoly fellépést intéztek az oroszok Szíriában, így ezzel magyarázzák azt, hogy ugye Oroszországnak ők neki mentek, vagy hát motiváltak voltak abban, hogy egy ilyen cselekményt elkövessenek. De ugye hivatalosan még az orosz féltől nem érkezett olyan, mondjuk úgy vád valamelyik féllel szemben, tehát zajlik a nyomozás és a érdekeltek keresése. Itt a bevezetőben már elmondtam, hogy 100-hez közel és sajnálatos módon az áldozatoknak a száma nyilván sérültek, még ennél is többen lehetnek, illetve, hogy 5 fegyveresről lehetett hallani az első hírek alapján. Ez még most is megállja a helyét, ugye most szombaton 11 órakor vesszük fel ezt az adást. Nyilván folyamatosan jönnek a hírek, a részletek, tehát lehet, hogy még változnak ezek a számok, de azt ki lehet jelenteni, hogy az összes merénylőt elfogták, mert 5-ről beszéltek, de én úgy olvastam, hogy 4-et fogtak el, nem ugye van-e friss híre erről? Hát a jelenleg rendelkezésre álló adatok szerint 11 embert vettek őrizetbe, és közülük pedig 4 az, akiről közvetlenül tudni lehet, hogy részt vettek ebben. Voltak olyan hírek, hogy az a személygépkocsi, amely ugye az orosz hírek szerint az ukrán határ felé haladt a Bryanszki területen, abban 4/6 ember lehetett. Azok közül 1-et kaptak el közvetlenül, aztán néhányat később az erdőbe, ahol menekültek, tehát lehet, hogy még bujkálnak emberek, vagy később fognak még elkapni valakit, tehát erről egyelőre nincs hír, annyi van, hogy 11 ember van őrizetben, 4-en közülük közvetlenül érintettek. A sérültek terén valóban még 1-2 órával ezelőtt 93 elhunytról beszéltek, kb. Több mint 100 sérültről, közülük több mint 40-en vannak nagyon súlyos állapotban, úgyhogy attól tartok, hogy ezek a számok még változhatnak. Sajnos nem jó irányba.
Tehát azt akkor kijelenthetjük, hogy az elkövető közép-ázsiaiak, ugye legtöbb híradásban egyébként, amit én most itt olvastam, ott a kaukázusi szerepel egyébként, tehát egy kicsit pár szót akár erről is sejthetünk, hogy mi különbség a két régió között, és egyébként Oroszországban mennyire vannak jelen például ezek az etnikumok, tehát mennyire feltűnő az, hogyha valaki ott él, ott lakik, tehát gondolom ezekről a részletekről még nagyon keveset tudunk, hogy ezek az emberek most mentek-e be, turistaként mentek be, ott élnek-e. Megint csak a jelenlegi híradások szerint, hogy arról beszélnek, hogy tádzsik állampolgárokról van szó, de hivatalosan Tadzsikisztán ugye ezt nem is erősítette meg részvételt is nyilvánított Moszkva felé, tehát hogy ezek most még úgy zajlanak az egyeztetések. Lehet olvasni arról híreket, hogy ezek a személyek azok oroszországi regisztrációval rendelkeztek, tehát volt ilyen tartózkodási engedélyük, vagy vízumok, tehát azért Oroszországban nagyon sok közép-ázsiai vendégmunkás bevándorló van, de vannak, akik ugye ott is élnek már évek óta, tehát hogy Oroszországban eléggé magas a muzulmán lakosságnak a száma, és kb. 20 millióra becsülik, ez ugye leginkább az Észak-Kaukázusban koncentrálódik, és ugye azt, hogy említette, hogy voltak arról híradások, hogy kaukázusiak lehettek az elkövetők Észak-Kaukázusról. Volt erről hír valóban, de ezeket utána módosították, ugyanis az első híradások, amelyekben ilyen fényképek is jelentek meg bizonyos elkövetőkről, azokról kiderült, hogy őket március elején vették őrizetbe, vagy kapták el. Nem tudom pontosan, hogy mik voltak a körülmények, de hogy ők egy zsinagóga ellen terveztek támadást. Tehát, hogy valószínűleg összemosták ezeket az eseményeket, az első órákban jelentek meg ezek a hírek, akkor még nagyon-nagyon zavaros volt a helyzet, tehát, hogy igazából nagyon friss ez a tragédia, és pontos információkkal még sajnos nem rendelkezünk. Így tényleg csak a híradásokra, meg a Telegram csatornákban becsúszó különböző tudósításokból, híradásokból igyekszünk tájékozódni, úgyhogy ez most így nagyon, nagyon összetett. Egy angol száz sajtóorgánumban egyébként azt is olvastam, hogy kifejezetten keresztény az eljön kapta fel a merényletet, tehát itt most említette például a elmúlt időszakban lévő zsinagóga merényletek a meghiúsítását is. Van egy vallási feszültség egyébként Oroszországon belül, akkor ezt nagyjából ki lehet jelenteni, vagy az orosz hatóságok ezzel foglalkoznak aktívan? Hivatalosan nem igen vannak ilyen folyamatok Oroszországban, tehát ezt nem lehet kijelenteni, hogy Oroszországban 100%-osan ki van iktatva a bármilyen vallási radikalizmus, akár iszlám vagy más. Tehát azért mindig vannak csoportok, meg mindig vannak személyek, akik kicsit másképp viselkednek, vagy gondolkodnak. A zsinagóga elleni merénylet, hogyha ez így akkor tervben volt, vagy megvalósulása alatt volt, azt össze lehet esetleg kötni azokkal a folyamatokkal, amelyek ugye az Észak-Kaukázuson zajlottak, amikor kitört a közel-keleti válság ugye a Hamasszal, mivel akkor egy Izraelből érkező repülőgépnek az érkezését próbálták ugye megakadályozni különböző radikális elemek azt hiszem, hogy Makacskalai reptéren. És hát akkor volt egy eléggé komoly, mondjuk úgy zsidó ellenes hangulat azokban a régiókban. Így lehet, hogy konkrétan az izraeli-palesztin konfliktus miatt lehettek ilyen mondjuk úgy kiéleződések, de ezek alapvetően nem jellemzőek Oroszországra. Legalábbis az utóbbi időben nem voltak azok. Másik kérdés, ami nyilván sokatban felmerül, hogy hogyan történhet ez Moszkvában, mikor azt lehet hallani, hogy azért Moszkva egy elég biztonságos város, ugye működnek kamerarendszerek, tehát a közbiztonság egészen jó, például akár nyugat-európai más nagyvárosokhoz képest is. Hogyan történhet meg egy ilyen dolog? Ráadásul úgy, hogy Oroszország háborúban áll, tehát hogyha nem is az iszlám állam felől érkezne ilyen dolog, de bárhonnan máshonnan is érkezne. Tehát nyilván a kockázat, a veszély megvan arra, hogy bármi történjen. Ön gondolná az ember, hogy ilyenkor egy sokkal felfokozottabb biztonsági intézkedések vannak érvényben.
Ez így igaz, tehát azért a biztonsági intézkedéseknek valóban komoly szinten kell lenniük, hát, tehát ilyen helyzet esetén, tehát körülbelül különös tekintettel akkor, hogy különös tekintettel arra elnézést, hogyha konfliktusban áll az adott ország. Ugyanakkor mindenre felkészülni lehetetlen, és kiváltképp amiatt, mert ugye eléggé komoly a leterheltsége ezeknek a szervezeteknek a konfliktus helyzet miatt, azért előfordulhat, hogy megtörténnek ezek az esetek. Tehát nincs teljes mértékben terrorbiztos rendszer szerintem sehol a világban, és ezt láthattuk egyébként más országokban is, hogy minden biztonsági felkészülés, minden biztonsági intézkedés ellenére az ilyen tragédiák sajnos megtörténnek. Tehát, hogy mindenkit állandóan megfigyelni és szemmel tartani sajnos nem lehet. Nyilván ennek lesznek következményei, tehát gondolom, hogy azért fognak indítani olyan nyomozásokat, akinek a mulasztása volt, ki nem figyelt az esetleges figyelmeztetésekre, vagy ki nem adta át időben a megfelelő információt. Egyelőre ezt még nem lehet tudni, de mindenképpen sajnálatos, hogy ezek az események a 21. században még megtörténnek. Így csak részvételt tudok nyilvánítani az áldozatoknak és az áldozatok hozzátartozóinak és a sebesülteknek. Így van, sajnálatos módon ez egyfajta siker a terrorszervezet vagy terrorszervezetek számára. Számít arra, hogy a közeljövőben megpróbálkoznak Oroszország a Farbancs területén? Hát ezt sajnos kristálygömböm nincs itt nálam most jelenleg, hogy ilyen jóslatokba vessem magam. Ezeket nem lehet kizárni, attól függ, hogy milyen fellépések következnek majd ezután, és milyen szigorítások lépnek életbe az orosz területeken, ott, ahol magasabb lehet ezeknek az eseményeknek a kockázata. Én azért bízom benne, hogy ez nem rendszeres eseményi fog válni Oroszországban, hanem egy egyedi tragikus eset, amelynek azért amelynek nem lesz folytatása. Így legyen. Nagyon szépen köszönöm, hogy a rendelkezésünkre állt itt szombat délelőtt Seremet Sándor, a Magyar Külügyi Intézet vezető kutatója, az Eurázsia Központ munkatársa volt a vendégem. Köszönöm szépen. A következő percekben pedig Hidegkúti Konstantin nemzetközi kapcsolatok szakértő, a moszkvatér.com állandó szerzője a vendégem. Köszöntelek téged itt a vonal túlsó végén, szervusz! Üdvözlöm a hallgatókat! Nagyon köszönöm, hogy így szombat délelőtt is a rendelkezésünkre állsz. Ugye tegnap este egy megdöbbentő terrortámadás történt Moszkvában, és láttam, hogy nagyon sokan a részvétet nyilvánítottak, már több vezető is, Macron és más egyéb európai vezetők is megtették ezt. Te hogyan látod, egységes most ezzel kapcsolatban a nemzetközi vízhangok, hogy a szolidaritásnak, a gyásznak a kifejezése az elsődleges feladat? Mert láttam már olyan megnyilvánulásokat is egyébként, amelyek azt mondták, hogy hát tartanak tőle, hogy ezt valahogy Ukrajna nyakába varják, vagy hogy most Putyin kihasználja ezt a helyzetet, és egy még keményebb fellépéssel fogja fenyegetni akár Ukrajnát, akár másokat. Te hogyan látod, mennyire erősek ezek a hangok? Alapvetően, hogy bármilyen terrortámadást nézünk, vagy az ezzel kapcsolatos visszhangokat, mindig azt látjuk, hogy akármilyen a nemzetközi helyzet, akármennyire ellenségesek az adott országok egymással szembe, ez egy olyan közös pont idézőjelesen, aminél a fennálló nézeteltéréseket a felek el tudják engedni, és egy központi elemre, egy központi témára tudnak koncentrálni, itt kifejezetten a terrorizmus esetében. És láttuk azt is, hogy érdekes, hogy az Egyesült Államok már március elején kiadott egy olyan közlést, hogy lehetséges terrortámadás veszélye áll fenn Oroszország esetében, illetve ha még korábban megyünk vissza, akkor még a bostoni terrortámadás esetében az orosz hatóságok tájékoztatták amerikai társaikat, még 2012-ben, ha jól emlékszem, hogy fennáll a veszély annak, hogy egykori Csecsenföldről elszármazott terroristák azok terrortámadást hajtanak végre Bostonba. És itt is azt látjuk, hogy akármilyen ellenséges itt, akár Ukrajna kapcsán, akár egyéb téren, akár az esetleges ukrajnai nyugati bevonulás kapcsán a helyzet az adott országok közt, ez egy olyan érzékeny téma és olyan
mondhatjuk azt, hogy ilyen specifikus, majdnem nem szak helyzet, aminél a felek félre tudják tenni a nézeteltéréseiket, akármilyen módon az megnyilvánul. És vélhetően igen, itt felmerült annak az opciója, vagy lehetősége, hogy ezt Oroszország megpróbál, vagy nem is az, hogy megpróbálja, de hogy a adott terroristáknak esetlegesen közük van-e Ukrajnához, vagy sem. Azt látjuk egyelőre, hogy ez inkább egy Ukrajnától szeparált akció volt, és az orosz hatóságok sem akarják ezt most mindenféleképpen Ukrajnára kenni, ám az mindenképpen érdekes, hogy az elkövetők azok Ukrajna felé akartak távozni az országból. Ez azért egy érdekes fejlemény, de amennyiben ténylegesen nincsen közük az ukrán szolgálatokhoz, vagy így alapvetően akármilyen módon Ukrajnához, akkor Oroszország sem fogja ezt a témát mindenképpen ráhúzni Ukrajnára, mivel alapvetően is van már elég, mondjuk úgy, hogy muníciójuk Ukrajnával szemben, és ahhoz nem kell még a moszkvai eseményeket is ráhúzni az ukrán szolgálatokra. Beszéljünk akkor arról is, hogy ha már volt itt egy jelzés, és te is említetted azt, hogy úgy tűnik, hogy azért itt egy nemzetközi titkosszolgálati együttműködés is van, amikor a terrorizmusról van szó, hogyha jól értettem a szavaidat, és volt itt március elején egy jelzés, és hát ahogy az izraeli esetben is ugye azonnal fölmerült a kérdés, hogy hol volt a Mossad, hogy nem működtek azok a jelzőrendszerek, amelyek szoktak. Itt Moszkva esetében te hogyan látod, hogy mi volt az a rés, amit ki tudtak használni ezek a terroristák? Alapvetően ezeknél a terrorszervezeteknél az a legnagyobb probléma, hogy sporadikusan szerveződnek, hogy tényleg ilyen polipszerűen jönnek ki a karjai ezeknek a szervezeteknek, és nincsen egy olyan központi szerveződésük, nincs egy olyan hierarchiájuk, mint mondjuk tegyük fel a hadseregnek, hogyha kiiktatjuk a vezető réteget, akkor az egész hierarchia, meg az egész működési rend összeomlik. Itt pont az a probléma, hogy ezek ilyen egymástól függetlenül működő cellákként operálnak, akik legfeljebb Telegramon vagy egyéb ilyen titkosított üzenetküldő szolgáltatáson keresztül kommunikálnak egymással, és épp ezért is fennáll a problémája annak, hogy nehéz őket felderíteni, nehéz őket lefülelni, és inkább csak úgy lehet, hogy itt egy adott mondjuk azt, hogy terrorizmusra hajlamos személy, és akkor azokon keresztül, és azoknak a kapcsolati hálóját felderítve lehet csak az adott ilyen kisebb cellákat azonosítani, és még idő előtt likvidálni. És érdekes módon nem csak Izrael esetében került ez elő, hanem még ha megnézzük, akkor Szulejmáninak a halálának az évfordulóján pont Iránban is végrehajtott ez a Horaszán, mondjuk azt, hogy az ISIS Horaszán részlege, egy terrortámadást, ott is több tucat vagy több százas nagyságrendben voltak halottak, és ott is az volt a felállás, hogy ezek a terroristák kifejezetten a Szulejmáninak a temetési évfordulójára érkező tömegben robbantották föl magukat. Itt kifejezetten az is még érdekes itt a Moszkva melletti terrortámadás esetében, hogy ahogy a felvételeket láttuk, meg ahogy kivitelezték ezeket az eseményeket, ezeket a támadást, azt látjuk, hogy mindenképpen valamilyen harci tapasztalattal rendelkező egyének hajtották ezt végre, amivel párhuzamosan viszont nem annyira karakterisztikus terrortámadásról van szó, mivel a elkövetők megpróbáltak elmenekülni a helyszínről, és nem az volt, hogy akkor úgymond feláldozzák magukat, és nem egy ilyen öngyilkos misszió volt, hanem vélhetően a tömegen keresztül próbálták elhagyni a helyszínt, illetve semmilyen követelésük nem volt, túl sokat nem ejtettek, nem adtak ki közleményt, semmilyen módon nem adták közre azt, hogy ezt mégis miért akarták, vagy hogyan akarták volna elkövetni, szóval ez meg kifejezetten nem annyira karakterisztikus a korábbiakhoz képest terrortámadás volt.
Ahogy említettem is, ugye az iszlám állam vállalta magának, és annak is egy afganisztáni sejtjéhez vagy leágazásához kötik az eseményeket. Kérdés az, hogy azt tudjuk-e egyébként, hogy te is említetted, hogy nem volt karakterisztikus, tehát igazából üzenetet nem nagyon fogalmaztak meg, hogy ez is miért zajlik, vagy miért gondolták azt, hogy mit akarnak ezzel üzenni Oroszország számára, de azt tudjuk, hogy van itt egy ilyen konfliktus, van egy feszültség, mondjuk az afganisztáni, pakisztáni tálibok, akikhez ugye kötik most ezeket a csoportokat is, hogy mit akarnak Oroszországtól? Kifejezetten azért is furcsa ez a támadás, mivel napokkal ezelőtt küldött Afganisztán, pontosabban Afganisztánon belül is a tálib kormányzat egy ilyen, hát mondjuk azt, hogy ügyvivőt, ilyen katonai ügyvivőt Oroszországba, így a kapcsolatoknak a fenntartására. Szóval kifejezetten a tálib kormányzat és az orosz kormányzat között nincsenek ellentétek. És ugyanez igaz a környező országokra is. Viszont, ha megnézzük, azért Tadzsikisztán, ahonnan állítólagosan ezek a támadást végrehajtó személyek származnak, az egy, hát mondjuk azt, hogy egy ilyen klasszikus közép-ázsiai állatorvosi ló, mert Tadzsikisztánban erős azért az iszlamista jelenlét, főképp azt, hogyha megnézzük, hogy az 1990-es években az akkori polgárháborúban az ország az gyakorlatilag majdnem szétesett. És a mostani elnöknek is, mondjuk azt, hogy vannak bizonyos mértékű sajátságos iszlamista tendenciái, szóval talán 2015-ben adott ki olyan vagy nem is közleményt, olyan rendeletet, hogy Tadzsikisztánban például be van tiltva a karácsony. Szóval azért miközben az ország gazdaságilag talán Kirgizisztán mellett a világ olyan GDP-vel rendelkezik, ahol a világ vezető olyan országa, ahol a hazautalások adják a GDP-nek talán a harmadát, vagy a negyedét, ilyen tényleg hatalmas arányban vannak jelen a hazautalások, mivel pont a Szovjetunió széthullása után Tadzsikisztán az nem is bukott állam, de közel van ahhoz, és pont ezért az ország állampolgárainak jelentős hányada az egyszerűen vendégmunkásként van jelen, akár Európában, de főképp Oroszországban főleg ilyen építkezési területen, de jelen voltak tadzsik vendégmunkások, vagy vannak még Dél-Koreában, csak ott is annyira problémások voltak, hogy Dél-Korea egy időben az összes tadzsik megvonta a tartózkodási engedélyét, és hazaküldte őket. Szóval azért Oroszországon belül is, vagy hogyha alapvetően nézzük a posztszovjet térségben is, az iszlamizmusnak a kérdése az egy, hát mondjuk azt, hogy érdekes, meg nem is csak érdekes, de azért egy kicsit szőnyeg alá söpört kérdés, mert ez persze ott van az Észak-Kaukázus, de az Észak-Kaukázus azért az elmúlt nagyjából 20 éve pacifikálva lett. A két csecsen háború, az újjáépítés és egyéb események megtették a hatásukat, úgymond, és azért az Észak-Kaukázus az a korábbi évtizedekhez képest egy békésebb helyzet. Viszont ezzel párhuzamosan Közép-Ázsia az meg annál jobban mondjuk azt, hogy zuhant be a szakadékba, mert jelentős népességnövekedés is van a térségben, amivel párhuzamosan maga az országoknak a vezetése, illetve az állami struktúrák, meg gazdaság nem tud ezzel lépést tartani, és ennek következtében egy jelentősebb szegénység is jelen van itt Közép-Ázsiában, ami potenciálisan egy ilyen lőporos hordót hoz létre az iszlamista ideológia számára. Még egy kérdés ezzel kapcsolatban. Ugye kevesebb, mint egy hete volt Oroszországban az elnökválasztás. Az időzítésben látsz-e te bármi üzenetet, hogy most Putyint megválasztották rekord részvétellel, rekord nagy támogatással, és rá pár napra történik egy ilyen, mondhatnám azt, hogy nemzetközi közösséget is megrázó terrortámadás, illetve ugye éppen tegnap volt az, amikor háborúnak nevezték Oroszországban is a szóvívó az ukrajnai eseményeket, amelyeket eddig egyébként különleges hadműveletként apostrofáltak Oroszországban. Ezek között az események között van bármi összefüggés? Kell ezeket keresni szerinted?
Akkor kéne keresni, hogyha ukrán szál lenne itt az események mögött, mert az ukrán katonai hírszerzés nagyon szereti az ilyen szimbolikus eseményekhez, időpontokhoz kötni az adott támadásait, de azt látjuk ukrán oldalról, hogy ők idézőjelesen megelégednek a Belgorod elleni, szintén azért terrorista jellegű támadásokkal, amikor tényleg Belgorod központját lövik napi szinten tüzérséggel, rakétatüzérséggel, de itt ennek vélhetően csak ilyen véletlen egybeesés, hogy pont azon a napon történt meg ez a támadás, amikor Peszkov háborúnak nevezte az ukrajnai háborút a korábbi különleges katonai művelet helyett, meg azért sem gondolnám azt, hogy itt most rá lett szervezve idézőjelesen erre a Peszkovi nyilatkozatra, mert egy jelentősebb előkészítést igényel ezeknek az eseményeknek a kivitelezése, ezeknek a támadásoknak a kivitelezése, szóval nem olyan, hogy akkor most szerdán eldöntöm, hogy csütörtökön akkor most támadunk, főleg azért, mert a koncertnek az időpontja kára volt időzítve ez az egész, meg az, hogy a fegyvereket, a lőszert, a embereket is be kellett szerezni, azokhoz el kellett juttatni a fegyvert, el kellett juttatni gyakorlatilag a terveket, hogy akkor ezt meg ezt csináljátok, így meneküljetek, tudom is én. Szóval ez nem egy egyik napról a másikra végrehajtandó, vagy végrehajtható művelet. Nagyon szépen köszönöm a beszélgetést. Fidesztiki Konstantin volt a vendégünk, nemzetközi kapcsolatot szakértő a szólót. Én köszönöm. És ahogy ígértem itt az előző szakértők után, Robert Szikaszt, biztonságpolitikai szakértő, az NKR kutatója is a rendelkezésünkre állt itt szombat délelőtt felére is. Köszönöm szépen. Jó napot kívánok, és nagy szeretettel üdvözlöm a nézőinket, hallgatóinkat. Elnézést kérek, hogy nem voltam hamarabb elérhető, de itt egy helyi esemény foglalkoztatott az utóbbi 18 órában, mondjuk úgy, 24 órában, és emiatt kicsit kevésbé voltam elérhető. Nagyon köszönjük, hogy emellett is akkor vállalta ezt a beszélgetést, és azonnal eszembe jutott, amikor történt ez az esemény, és nagyjából kiderült az, hogy kikről van szó, tehát hogy milyen elkövetői háttérrel rendelkeznek ezek a terroristák, hogy mintha beszéltünk volna már mi kezdten arról, hogy maga ez az egész háború, Oroszország háborúja milyen hatással lesz akár a Kaukázusra, akár Közép-Ázsiára, és akár a muzulmán háttérrel rendelkező csoportok számára, akik radikálisak. És azonnal eszembe jutott Robert Szikaszter, hiszen önnel beszéltem erről a témáról. Hogyan látja a nagy képet most ezzel az üggyel kapcsolatban? Igen, ami ebből a háttérből érkező terroristákat életért az utóbbi 24 órában volt egy ilyen mesterlövészes merényletünk, volt egy betörés Jordánia irányából, tehát ugyanezek a figurák itt is nagyon aktivizálták magukat, de talán térjünk vissza az oroszországi eseményekre. Tehát én azt javasolom, hogy ahelyett, hogy a mikroszintjén próbálnánk a támadás mikrotaktikáját kielemezni, talán próbáljunk a nagy képre koncentrálni. Meg állandóan érkeznek be hírek, én közben figyelem a Telegram csatornákat, és látom, hogy jönnek egymásnak ellentmondó hírek is, és pontosítások is futnak be, úgyhogy szerintem kicsit korai még ahhoz, hogy rekonstruáljuk azt, hogy mi történt a mikrotaktika szintjén a helyszínen. Talán majd a végén mondok egy-két dolgot ebben kapcsolatban, de az, hogy most a Renault-val jöttek és a Renault-val mentek, annak ennél sokkal fontosabb dolgok. Én azt javasolom, hogy ha be akarjuk érteni, mi történt ott Moszkvában ez alatt a támadás alatt, akkor érdemes az elemzési szinteket végigvinni. Tehát ha megfigyeljük a nemzetközi rendszer szintjén a dolgokat, föltevődik egy kérdés, hogy miért pont most? Tehát volt egy iszlám állam, igen sokat foglalkoztatott minket az évek folyamán, aztán hirtelen eltűntek, és akkor most visszatértek. És akkor föltevődik a kérdés, hogy miért tértek pont most vissza. És én azt hiszem, hogy ez az, amiről beszéltünk az előző beszélgetéseink folyamán, hogy mikor az iszlám államnak a természetes ellenségei, az Egyesült Államok, Oroszország, Irán, Izrael, stb. Egymással húzakodnak ebben a közel-keleti háborúban, akkor kevesebb idejét marad az iszlám államra, és én beszéltem már hónapokkal ezelőtt, hogy valószínűleg, amit fogunk látni, az iszlám állam újra
az erejének az újra generálása lesz, de is következett ez a merénylet Iránban, ez a kettős merénylet, talán 100 halálos áldozattal, szintén az iszlám állam követte el, látjuk Szíriában az iszlám állam megerősödését, és ez a nemzetközi rendszer szintjén ez okozta azt, hogy látjuk, hogy azok a képességek, amik megvoltak az iszlám államnak a különböző fiókjaival, azok most a képességek megerősödtek, a szándékukban soha nem volt hiány, úgyhogy ez teremtette meg a lehetőséget. Ez a rendszer szintjén. A régió szintjén meg kell érteni, hogy van egy hosszú távú kapcsolat az oroszok és a talibok között, és Afganisztánban. És az iszlám állam harca a talibok ellen Afganisztánban többek között abban is megnyilvánul, hogy következetesen támadásokat intéznek mindenki ellen, aki a talibokkal megpróbál diplomáciai vagy üzleti kapcsolatokat kialakítani. És láttunk a talib hatalomátvétel óta ISIS támadásokat a kínaiak ellen, látunk ilyen támadásokat különböző orosz érdekeltségek ellen, látunk pakisztáni érdekeltségek ellen, tehát mindenki, aki megpróbálja segíteni a talib kormányt abban, hogy stabilizálja azt az országot, az iszlám állam támadja. És valószínűleg ennek a támadásoknak a kontextusába is belefér ez a támadás az orosz érdekeltségek ellen, és nem ez volt az első iszlám állam által inspirált, vagy az afgán iszlám állam által inspirált támadás az orosz érdekek ellen. Ha az ország szintjén nézzük a dolgokat, elnézést kérek, hogyha az szokásomtól ellentétben túlságosan sokat beszélek egyszerre, de még 2 pontot szeretnék érinteni. Az orosz állam szintjén látjuk, hogy vannak kisebbségek, vannak muszlim kisebbségek, látjuk, hogy van egy orosz nacionalizmus, és az orosz ortodoxiának is a befolyása megerősödik, és ez kiválthat egy reakciót. Ugyanakkor azt is el kell mondani, hogy Oroszország egy pont olyan bevándorló állam, mint az Egyesült Államok, vagy az Európai Unió. Rengeteg közép-ázsiai bevándorló érkezik, ezek zömükben muszlimok, és hozzáfogukkal ezt az ideológiát. Azt is el kell mondani, és ez itt az utolsó gondolat, hogy az iszlám állam szempontjából Putyin elnök személyes ellenségnek számít, aki összezúzta az iszlám államot Szíriában, és van egy ilyen személyes vendetta is az iszlám állam és az orosz elnök személyek között. Tehát én ezeket a dolgokat látom, ezekben a dolgoknak a kontextusában látnám ezt egy támadást Moszkvában. Abból, amit elmond, abból az szűrhető le logikusan, hogy ezentúl itt nem csak a szomszédban zajlik Európa peremén egy háború, illetve a Közel-Keleten, hanem mostantól kezdve újra oda kell figyelni a terrortámadásokkal kapcsolatos hírekre, illetve akár Oroszországnak ez egy újabb kihívást jelent, hogy most akkor erre a frontra is figyeljen. Igen, mindenképpen. Tehát látjuk azt, hogy Oroszországnak a figyelme, az orosz aparatusnak a figyelme egyértelműen Ukrajna összpontosult, és talán ez a csőlátás is hozzájárult ahhoz, hogy az oroszok nem tudták ezt az akciót megakadályozni, annak ellenére, hogy az amerikai hírszerzés már jelezte ezt a támadást ezelőtt egy pár nappal. Volt egy tervezett merénylet, amit sikerült meghiúsítani egy zsinagóga ellen Moszkvában, és itt el kell mondani, hogy igazságosak legyünk az orosz biztonsági szolgálatokkal kapcsolatban. Tehát el kell mondani egy jó dolgot, meg egy rossz dolgot. A jó dolog az, hogy valószínűleg a nyilvánosságra került terrorakciókon kívül még igen sok akció van, amit sikerül meghiúsítaniuk. Tehát ezeket senki nem számolja. Tehát nem fair, mi csak a rossz pontokat számoljuk, a jó pontokat nagyon ritkán látjuk. És a rossz dolog, amit el kell mondani, és ami már nyilvánvaló, hogy pont úgy, mint a beszlámi támadásnál, az orosz biztonsági erőknek nem sikerült egy operatív gyűrűt létrehozni az esemény körül, és elszigetelni az eseményt, és megint meglógtak az elkövetők. Tehát ez nem az első eset. Többször végeztem ilyen elemzést az oroszországi terrorcselekményekkel kapcsolatban. Egy visszatérő motívum az, hogy az oroszok újra és újra kudarcot vallanak ennek az operatív gyűrűnek a létrehozásában. Nem sikerül elszigetelni a színhelyet, és akkor a terroristák megszöknek, és egy ilyen elhúzódó akció lesz belőle, amit itt Izraelben egy nyílt körnek neveznek, hogy gyakorlatilag nincsenek határai. Nincs egy helyszín, a helyszínnek nincsenek határai, hanem a helyszín kiterjed végtelenségig, ez igen megnehezíti a biztonsági erőknek a munkáját. Tehát azt hiszem, hogy ezt a kritikát mindenképpen el kell mondani a biztonsági erőkkel kapcsolatban. Még itt az elkövetőkkel kapcsolatban csak éppen most kaptam egy üzenetet Seremet Sándor, aki itt a adásnak az elején nyilatkozott, épül fel, hogy azokat a merénylőket, akik a zsinagóga ellen akartak támadást elkövetni, őket az FSB likvidálta, csak mert itt a műsor elején ez még kicsit kérdéses volt a róluk szóló rész, és akkor ezt a helyesbítést vagy frissítést szerettem volna itt közbevetni, ha már ön is említette ezeket a zsinagóga ellen támadni akaró merénylőket.
Ha a nagy képet nézzük, és akkor most visszatérek itt a mi témánkra, akkor hogyan látja ön, akár nem tudom, hogy mennyire tudta követni a nemzetközi nyilatkozatokat, ezekben is látni egyfajta ellentmondást, bár ha a terrorizmusról van szó, akkor mindenki nagyon hangsúlyozza azt, hogy globálisan kell fellépni, nemzetközi szinten kell fellépni, együtt kell működni egymásnak az államokkal, akár a titkosszolgálatoknak. Mennyire tud ez jól működni akkor, amikor egyébként más frontokon és más területeken szembenállások vannak? Ebben kapcsolatban szeretnék mondani valami cinikusat. Tehát én azt hiszem, hogy mindenki elvben, az elvi szinten mindenki egyetért abban, hogy a terrorizmus az rossz, és a terroristák ellen közösen kell harcolni, és láttuk azt, hogy ki is alakult ez a furcsa szövetség az Egyesült Államoknak, az oroszoknak és Iránnak a közös a szövetsége, mondjuk ugye az iszlám állam ellen, és tényleg a nagy dolgokban, a stratégiai szinten látjuk azt, hogy van egy közös cselekvés ezeken a terrorszervezetek ellen. Ugyanakkor azt is el kell mondani, hogy a legtöbb játékos néha igen hasznosnak találta azt, hogy a taktikai szinten ad hoc, alkalomszerűen kihasználják ezeket a terrorszervezeteket, vagy ezeket a gerilla szervezeteket a saját különböző helyi pillanatnyi érdekeiknek az előrevitelében, és akkor, ha nem is segítették őket aktívan, de nem akadályozták a tevékenységüket. És ez igaz Iránra, igaz Törökországra, igaz egy egész sor közel-keleti államra, vannak, akik főállásban foglalkoztatják ezeket az iszlám államnak a különböző fiókjait, vannak, akik csak alkalomszerűen, de látjuk azt, hogy vannak ilyen alkalmi együttműködések, vagy alkalmi pragmatikus együttműködések az iszlám állammal, meg az El-Qaidával, meg hasonló szervezetekkel, és azt hiszem, hogy ez egyik oka ezeknek az államoknak, ezeknek a szervezeteknek a sikerének és a szívóságának, hogy bizony néha az elveinket célra tesszük, és igenis együttműködünk velük, vagy legalábbis nem állunk nekik ellen, vagy próbáljuk irányítani a tevékenységüket az ellenszeleink ellen. Tehát én azt hiszem, hogy egy sokkal elvibb kiállás kéne a nemzetközi közösség részéről ahhoz, hogy sikerüljön felszámolni ezt a szervezetet. Említette az elején, hogy érdemes nagy képet nézni, de majd a mikroszinten is lesz egy-két megjegyzése itt a történtekkel kapcsolatban. Mik ezek a megjegyzések? Hát az egyik megjegyzés az, hogy láttuk azt, hogy a terroristáknak sikerült betörniük ebbe a központba, tulajdonképpen erre a helyszínre, megölték a biztonsági őröket, a biztonsági őrök nem voltak fegyveresek. Tehát tisztában kell lenni két dologgal. Egy, Oroszország háborúban. Nem Luxemburgról van szó, vagy Új-Zélandról. Kettő, volt egy konkrét figyelmeztetés avval kapcsolatban, hogy az iszlám állam, a Daesh-nek a terroristái meg fognak támadni orosz célpontokat, és valószínűleg azt is tudni lehetett, hogy moszkvai célpontokról van szó. Most ilyen körülmények között én azt hiszem, hogy sokkal indokoltabb lett volna, hogy azok az események, ahol igen sok résztvevő várható, és amik nagyon attraktív célpontoknak számíthatnak a terroristák szemében, akkor azokat a célpontokat meg kellett volna keményíteni, mondjuk úgy, vagy meg kellett volna erősíteni őket bizonyos szinten, fegyveres őrséggel vagy rendőrökkel a helyszínen, és akkor nem történhetett volna meg az, hogy hosszú perceken át, hosszú 5 perceken át mondjuk úgy, ezek a terroristák, nem tudom pontosan mennyi időről van szó, nem láttam a pontos időtengelyét ennek az akciónak, de gyakorlatilag hosszú időn át garázdálkodtak, volt idejük robbantani, meg fölgyújtani az épületet, és gyakorlatilag egyetlen fegyveres sem szegült nekik ellen. Valószínűleg az egyetlen ellenállást egy orosz civil tanúsította, aki elvette a terroristának a fegyverét, és ebben a közelharcban a civilet, a terrorista az eszméletét vesztette, és így sikerült fogságba ejteni. Ezek az információk, amik kikerültek, amiket olvastam, nem tudom garantálni a hitelességüket, viszont az tény, hogy fegyveres ellenállás a helyszínen nem volt, és láttuk azt, hogy igen sok időbe telett az orosz biztonsági erőknek még ezt reagálták, annak ellenére, hogy földrajzilag, ha megnézzük, hogy hol van ez a MOL, vagy ez a központ, vagy valami ilyesmi, igen közel van hozzá egy orosz belügyis kasszár. Tehát semmi oka nem volt annak, hogy ez ennyi időbe teljen az, hogy az orosz biztonsági erők reagáljanak erre a dologra. Nagyon szépen köszönöm, Robert Cikeszter, biztonságpolitikai szakértő, az NKA kutatója volt a vendégünk, és ebben a gyors elemzésben egy kicsit megbeszéltük, hogy mi történt itt tegnap délután pénteken, március 22-én Moszkvában,
ide jót kívánunk, ott Izraelben, és ha már sabát van, akkor büszkeséget talán. Nagyon szépen köszönöm.